Napos jó idő. Pipa, motor, pipa. Hát, mi más kell még, hajrá! Üdvözlök mindenkit! Ez az eddigi videóktól eltérően nem egy montás, hanem egy vlog, azon belül motovlog. Hát igaz, ez a kategória még hazánkban nem olyan ismeretes, de hát reméljük, hogy minél hamarabb fel fogjuk venni a ritmust ezen a téren. Nem másról, mint a szezonkezdésről szeretnék mesélni. Hát az nem volt olyan sima, mint gondoltam. De hát most meg kell ezt osztanom veletek, ennyi az egész. Hol is kezdjem? Nos, november 2-án volt, mint láthatjátok azt a Cross, vagy láthatjátok a csatornámon a Cross november című videót, akkor 2-án, ha jól emlékszem, november 2-án mentem utoljára az öreg lánnyal. Utána ő be is került szépen a garázsba, és téli álmát aludta. Meg is lepődtem, mert mikor március 1-én elővettem, 4-et szivattam rajta, 5-re olyan szépen befögött, mint a kis angyal. Hát ez számomra elég szokatlan volt, mert van egy 50 köbcentis kis kínai robogóm, és full automata elektromos az egész, hát szerintem azt nem kell nektek taglalni, aki egy kicsit hozzább értő, hogy elég sok idő, amíg önindítóval, meg a truktosással megszívja magát. Ő, az öreg lány, olyan gyönyörűen pefékelt, hogy ez hihetetlen, mint hogyha nem is hónapokig állt volna, hanem csupán 2 napig. Nos mindegy, akkor ugye jön ez a szezon elejé kis szokásos ellenőrzés, mindent nagyjából klapolt, minden rendben volt, semmi gázt nem találtam, kivéve az ülepítőmet. Hát a benzincsap alatt azt a kis műanyag cuccost, amit ülepítőnek neveznek, eléggé lazán állt a benzincsapomon. Ki jössz? Jó van. Ráérünk, nem sietünk sehova. Nos, az ülepítő, igen, az ülepítő eléggé laza volt. Le lett szépen tekerve, mit nem mondjak, a gumitömítés, amivel oda van fogatva, az már eléggé öreg volt, előregedett, és kénytelen voltam újat, vagy voltunk, nagyapám ugye segített, nagy segítséget nyújtott ebbe. Kénytelenek voltunk rendbe tenni. Vagyis pont egy új gumitömítés lett neki vágva, tökéletesen funkcionál, fel lett csavarva. Csavarásnál azért észlelhető volt, hogy a menetse a legújabb, az is eléggé szét volt erőltetve, szét volt rontva. Majdnem egy csúnyát mondtam. Nos, szét volt rontva maga a menet. És hát jó rendben volt, ideiglenes megoldásnak az megfelelt. Na egy körre el, akkor ha már elsője van, jó idő, március 1-én, tökéletes a motorozásra, irány tankolni. Tankolásnál tökéletes volt az egész. Akkor el egy körre a városba. És hát ahogy lenni szokott, ez ugye az ember már régóta nem motorozott, újra átéli ezt az érzést, ami hihetetlen jó. És utána jön az, hogy hát igen, városba mentem egy körre, tök jó volt, na akkor menjünk már ki egy kicsit városon kívülre. Jó, hát akkor egy kis kör, 90 minden, 100-al kényelmesen mentem, pont ezen az úton, ahol most jövök, kicsit visszább, megnéztem, hogy na hogy van az ülepítő. Oda nyúltam, minden rendben volt, elnyúltam onnan vissza a kormányra, 5 másodpercre rá, éreztem, hogy valami nagyon-nagyon nedvesedik a lábamnál. Ugye lenéztem, és igen, az ülepítő úgy, ahogy volt, leszakadt, lehullott. Na, abban a pillanatban elzárni a benzincsapot, és gyakorlatilag megállni. Hát én innen jó pár kilométerre lakok, úgyhogy nem lett volna egy egyszerű sztori. De az az érzés, amikor érzi az ember, hogy valami nedvesedik a lábánál, és lenéz, és úristen, leszakadt az ülepítő, most mi lesz? Jó, elkezdem tolni. Aztán eszembe jut, hogy hát nem egy haver van, akit esetleg ilyen időben, hogy ilyenkor jobb megkérdezni, hogy van erre valamilyen megoldás. Hát természetesen ment is a telefon, és akik egy 2 utcára vagy 3 utcára innen. Na, mi van? Őt sikerült felhívnom. Ő meg pont hazafelé tartott, és pont meglátott menet közben.
Mondta, hogy toljam le oda a motort. A nagy királyság van, letolom a motort. Csak neki sajnos nincs ilyen tartalék ülepítője. Hát nagy gond az ilyen. És akkor most hagyjam ott a motoromat, és akkor ő majd hazavisz. Hát jó van, rendben van. De akkor még ott elkezdtünk ötletelni, hogy ezzel mit lehetne csinálni. Hát és aztán ugye fel lett hívva a motorszerelő is. Neki sajnos nincs, de tőle meg is lett rendelve az új, azzal nem volt gond. Csak hát én azért eléggé sajnáltam ott hagyni a motort, megmondom őszintén, mert hát ugye már nagyon hiányzott ez az egész, és akkor most ott hagyni valahol, ez nagyon, nagyon kellemetlen dolog. És ugye felhívtam másik havert, és mit ad Isten, neki volt tartalékülepítője. Csodálatos, mondom. Elmentünk érte, elhoztuk. Szuperség. Hops. Elhoztuk, semmi gáz nincsen. Megpróbáltuk feltenni. Annak is úgy, ahogy van, rossz volt a menete. Nem volt tuti, de nagy nehezen, ugye tézaszallaggal mindennel csak sikerült felfogatni. Hát nem volt egy hiper egyszerű történet. Fel lett fogatva és hazamentem. És itt a várostó. Csak úgy közbeszólok, mondom, olyan érdekes, olyan témából vágó ez a dolog. Nos igen, hazamentem vele, utána már meg is lett rendelve ugye az ülepítő, vagy a komplet benzincsap, ugye hát nem, most már nincs olyan, csak hogy ülepítő, azt a kis műanyag darabot már nem gyártják. És hát gyakorlatilag ennyi. Utána fel lett téve az új, és úgy megy most már az öreg lány, mint a kis angyal, ahogy kell neki. Ez csodálatos érzés. Mondjuk ez a kis mondóka ennyi lett volna. Remélem, hogy érthető volt az, amit megpróbáltam átadni nektek, megpróbáltam kifejezni. És ti nem fogtok hasonló kellemetlen helyzetbe kerülni. Bár ez a motorozásnak a velejárója. Ha az ember ugye motorozik, akkor ezt is számításba kell neki vennie. Nem csak a jóságot, meg a na most gurulunk, mi vagyunk a szabadok, hanem magát ezt a szerelős, ezt a karbantartós részét is rendbe kell találni. Vagy rendbe, bocsánat, tisztába kell vele lenni, úgy fogalmazok. Na jó van, de akkor most már nem húzom tovább a szót. Hálásan köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Úgyhogy esetleg szeretnél még ilyeneket látni, hallani, azt kérlek, itt lent jelezd. És hát iratkozz fel, hogyha tényleg tetszik az én kis munkásságom. Köszönöm, akkor viszlát a következő videóig. Hopp, egy vágás gyorsan, igen, lesz szezonnyitó montázs videó is, azt is szeretnék csinálni, csak nyilván egy ilyen vlogolós beszélgetésnek sokkal gyorsabb az elkészítése és gyorsabb a leforgatása gyakorlatilag. Úgyhogy ennyit a szezonnyitásról, lesz hozzá montázs. Ez most csak egy ilyen kis élménymegosztás gyorsan. Gratulálok Magyarország létező legrosszabb útjának, egyik koronázatlan királyához sikerült elérnünk. Mert ez a barom pilóta nem tud lefordulni jobbra az előző kereszteződésbe, mert elpofázza az időt.